Marton Genetics. Együtt értéket teremtünk. Hol volt, hol nem volt, kereken 60 évvel ezelőtt megszületett az MV5 nevű hibrid kukorica, ami miután kikerült a martonvásári bölcsőjéből, egész Európát meghódította. Jubileum alkalmából rendezték meg szeptember 5-én Martonvásáron az idei kukoricafajta bemutatót, ahol a több száz látogató a dicső múlt eredményei mellett a legújabb hibridekkel is megismerkedhetett. Igazából az első nagy sikert, mint sokan tudják, 1953-ban az első hibrid kukorica nemesítésével értük el, ez Európa első hibrid kukoricája volt. A nemesítés mellett Martonvásáron dolgozták ki elsőként a hibrid kukorica vetőmagtermesztés szántóföldi technológiáját és vetőmag üzemi feldolgozását. Így alig néhány év alatt a martonvásári hibridek szinte az ország teljes kukoricavetés területét meghódították. Termésnövelő hatásukat országosan millió tonnákban lehetett kifejezni. Az új évezred egyre szélsőségesebb időjárása és a kukorica országos termésátlagainak tanulmányozása új megoldásokat sürgetett a martonvásári hibridek fejlesztésében. Egyértelművé vált, hogy a hazai kukoricatermelőknek olyan hibrideket érdemes választaniuk, amelyek alkalmazkodó képességük révén a kedvezőtlenebb évjáratokban is átlagfeletti terméshozamot biztosítanak. Marton Csaba, a kukorica nemesítési osztály vezetője előadásában kifejtette, hogy Magyarországon az aszály és az árvíz előfordulása egyre gyakoribb. Az extrém időjárás folyamatos agrotechnikai fejlesztésre készteti a kutatókat, hogy a növényállomány a lehető legkisebb kárt szenvedje. Ezért rendkívül fontos a jó alkalmazkodó képességgel bíró hibridek nemesítése. A kukorica nemesítés egy folyamatos fejlesztést igényel, évről évre meg kell küzdeni azzal a feladattal, hogy a meglévő hibrideknél 1-2-3-4%-kal nagyobb termőképességű, vagy gyorsabb vízleadó, vagy jobbszárú hibridet állítsunk elő. Árendás Tamás előadásában részletesen kitért a víz- és tápanyaggazdálkodás, valamint a gyomírtási technológia jelentőségére a magasabb terméseredmények érdekében. Több apró tényező optimális összehangolásával kell és lehet a hibridekben lévő rendkívüli potenciált érvényre juttatni. Oros Dénes, a martonvásári kukoricákat forgalmazó Bázismag Kft. Vezetője bemutatta a hazai időjárási és talajviszonyokra szabott, magas terméseredményeket produkáló Marton Genetics szemes és siló kukoricákat. A leginkább népszerű hibridek kínálatából kiemelte az MV255-öt, az MV343-at, az MV350-et és az MV Koppányt. A prémium kategória hibridjei közül bemutatta a Camáriát, a Mikoltot és az Estillát, a siló kukoricák közül pedig megismertette a Marost, a Massilt, valamint a siló kukoricatermelők kedvencét, a Siló Kinget. Az elmélet után következett a gyakorlat. A résztvevők ellátogattak a fajtasorokhoz, ahol az évek óta szépen teljesítő Marton Genetics szemes és siló kukoricák mellett a kutatóintézet legújabb, államilag elismert hibridjeivel ismerkedtek meg. Ezek főképp a hazai termőterületek többségén vetett FAO 300-as tenyészidőcsoportot gazdagítják. A Marton Genetics hibrid kukoricák eredményességéről lelkesen nyilatkoztak a gazdák, akik már évek óta a martonvásári kínálatból válogatnak. Egy olyan 4 éve termelem, és martonvásári magot választottam. Előtte konkurensnél voltam ilyen nagy nevű cégeknél, vagyis vetőmagosoknál, és úgy gondoltam, hogy nem kell nekem azért elmennem Amerikába, vagy akár itt Magyarországon is kiváló minőségű vetőmagok vannak. A bemutató végeztével az érdeklődők személyesen cserélhettek tapasztalatot a martonvásári szakértőkkel. Így első kézből tudhatták meg, hogy különböző adottságú termőföldjeiken mely hibridek a legalkalmasabbak a termesztésre. Hiszen mind a gazdák, mind a martonvásári kutatók és szakértők jól tudják, együtt értéket teremtünk.